A döntési szabadság komoly dolog, a demokrácia alapja. Persze soha se lehet teljes, hisz társadalomban élünk, ahol döntéseink mások életét is befolyásolhatják, így egyetértőleg szabályok által meghatározott keretek közt kell maradni a döntési szabadságunknak. Ezért törvényeket alkotunk, amelyeket a többség akarata szentesít, és ez jól működik. Talán nem. Lehet, hogy nem, de bizonyos termékek szerencsére mindig megadják neked ezt a szabadságot. Ezért kell megvenned nyilván. Én Geréb János vagyok, ez itt a Reklámkritika Blog, megtekintjük a szóban forgó alkotást. A te döntésed, miként erősíted vele a barátságaidat? Melyik napodat teszi igazán tökéletessé? És kivel osztozol rajta? Válaszd ki a legjobban hozzád illőt. És ha új kalandra vágysz, akkor engedj a legújabb Momentszeled intenzív csábításának. Moments. Tedd színesebbé a hétköznapjaidat. Például itt van ez a nápolyi-szerűség. A reklám arra hívja fel a becses figyelmedet, ha megveszed, bármit csinálhatsz vele, a te döntésed. Ha akarod, megeszed, ha nem akarod megenni, akkor nem, még akkor sem, ha törvénnyel köteleznének rá. Persze egy diktatúrában ezt a kényszert is el tudom képzelni, de mi demokráciában élünk. Tehát ha akarod, ezt az édességet akár gyújtósnak is használhatod, bár nem hiszem, hogy alkalmas lenne égésgyorsítónak, de ha akarod, megpróbálhatod. Szabad vagy a te döntésedben. A te döntésed, miként erősíted vele a barátságaidat? No, azért a reklám alkotói ennél kevésbé eszement ötletekkel állnak elő, megmutatván, milyen széles horizontot tár szemed elé e termék a döntéseid szabadságát illetően. Például a te döntésed miként erősíted vele a barátságaidat. Erre szívesen láttam volna egy-két példát, de csak képi utalások voltak. Nevezetesen, hogy a srácok terepbicikliztek az erdőben, és mindenki ezt ette közben. Tehát, ha jól értem, ha ezt eszitek közösen, egy ilyen szabadidős tevékenység alkalmából, akkor erősödik a barátságotok. Például a sportszelettel nem. Csak ezzel. De ez a te döntésed, mert ha mondjuk balettozol és ezt eszitek az öltözőben, az is erősíti a barátságot. Magyarán a te döntésed mit csinálsz, csak ezt edd közben. Ezt. Már ha nem gyengíteni, hanem erősíteni szeretnéd a barátságodat azzal, akivel azt csinálod, ami a te döntésed. Ugye észrevetted, hogy tetten értük az abszolút döntési szabadságot. Mert hogy mit csinálsz, az a te döntésed. És az akármi lehet széles a világon, csak az nem a te döntésed, hogy mit kell egyél, ha ezen közben erősíteni szeretnéd a barátságot. Akkor viszont csak és kizárólag ezt a terméket szabad enned. Így öleli át a végtelen a végest, és teszi azt az előbbi immanens részévé. Csodaszép. Melyik napodat teszi igazán tökéletessé? Azt is eldöntheted, melyik napodat teszi igazán tökéletessé. Simán. Szinte bármelyiket választhatod, mit bármelyiket, akár mindegyiket. Csak legyen nálad ilyen termék. Több nem kell a tökéletességhez. Azért úgy érzem, itt van egy kis őszinte rávilágítás a termék korlátait illetően, hisz itt egy inkább az íre a pontot feltevő termékről van szó, nem pedig egy olyanról, amely egy szar napot is tökéletessé tud varázsolni. Köszönöm ezt az őszintességet a reklámalkotóknak. És kivel osztozol rajta? Ja, és az is a te abszolút szabad döntésed, hogy kivel osztozol rajta. Nem kötelező Marcsinak adni, sem Piroskának, mégis az egyiknek adsz, a másiknak nem. Demokrácia van. Ez egy szabad ország, és ezért különleges ez a termék. Ezért vedd meg. Bármilyen más termék esetében nem kaphatsz ekkora döntési szabadságot. Például a Túró Rudi egyszerűen oszthatatlan, a sajtos kifli esetében pedig rendeletileg tilos a megosztás. És azt képzeld el, ez a nápolyi féleség többféle ízesítésben is létezik. Te döntöd el, melyiket választod. Azt, amelyiket szereted, vagy azt, amelyiket nem.
A te szabad döntésed. Válaszd ki a legjobban hozzád illőt. Persze lehet, pont az illene hozzád, amelyiket nem szereted, de hát az élet, mint tudjuk, nem egy habostorta. És ha új kalandra vágysz, engedj a legújabb Moment szelet intenzív csábításának. Hát valóban elég intenzív, mert ha jól látom, emberhússal van töltve. Nem mondom, ekkora döntési szabadságra még én sem számítottam. Válaszd ki a legjobban hozzád illőt. Szeretem az ilyen reklámokat, konzekvensek abban a vonatkozásban, hogy mind szövegben, mind pedig képileg is összehordanak hetet, havat. Persze mondhatnánk, nem mindegy. A lényeg itt ez a mindenízű finom nápolyi féleség, nézd milyen gusztusos, milyen jó ízűen eszik a reklámarcok, egyik sem sír közben, hát nem gusztusos, hát nem fut össze a nyál a szádban, de összefut, és tényleg az én döntésem, kit veszek célba vele. És ha új kalandra vágysz, akkor engedj a legújabb Moment szelet intenzív csábításának. Moments. Tedd színesebbé a hétköznapjaidat.